Emlékezzel meg. That's something you don't want to forget, is it? Ja, ez egy olyan dolog, amiről nem szeretnénk elfeledkezni. You're so far away. Sorry. Okay. So, we will be continuing in Luke chapter 5 today. A Lukács evangélium 5. fejezetével folytatjuk But ma. don't turn there yet. De még ne lapozzatok oda. You might want to start in Deuteronomy 24. Csak az a 5. Mózes 24:8. 24:8, igen. So, today we're going to meet a leper. Ma egy lepressal fogunk találkozni. And the word in the Bible for leper, it's a very general term for a skin disease. És az, hogy leprás, ez egy ilyen nagyon általános fogalom volt a Bibliában, mindenféle bőrbetegségben szenvedőknél. It may or may not be exactly what we call Hansen's disease today. I don't know what you call it in Hungarian. Lepra. Yeah, okay. És hogy hát talán ugyanaz volt, talán nem. Ugye angolul ezt ilyen Hansen betegségnek is hívják, tehát ugye magyarul. But there's a bunch of these skin diseases that are very long-term, slow-developing bacterial diseases, infections. Ugye ez a lepra, mint betegség, az egy elég lassan kialakuló, hosszantartó bőrbetegség, és ez egy bakteriális fertőzés. Symptoms can take, a long time, a couple years, 20 years to develop. Akár 20 évbe is beletelhet, mire kialakulnak a tünetek, de ugye ez több évbe telik. I want you to tell how self-conscious I am with a doctor translating for me today. Mert kicsit zavarba van, hogy egy orvos fordítja neki, de... I'm sorry if I say anything wrong on that. Sorry, but... So leprosy, it eventually attacks the nervous system. És ugye a lepra végül ugye a központi idegrendszert is megtámadja. And a leper loses the sensation of pain. És ugye elvesztik a fájdalominger érzékelési képességüket. And because it's a contagious disease, it's not very contagious, but it's contagious. These people are castaways in society. És ugye mindazonáltal, hogy ez nem egy nagyon-nagyon fertőző betegség, azért ez egy fertőző betegség, tehát ezek az emberek ezek ki voltak tiltva a közösségekből. Marginalized from society. Tehát ugye tényleg a társadalom szélére ki voltak rekesztve. And really it's kind of a slow, demoralizing death. És ez egy lassú, teljesen így embertelen. az ember, igen, elembertelenedő, személytelen halál, amit haltak. That's right. Deuteronomy, so 5. Mózes 24:8 and 9 says, take care in case of very disease to be very careful to do according to all that the Levitical priest shall direct you as I commanded them, so you shall be very careful to do. Remember what the Lord your God did to Miriam on the way as you came up out of Egypt. Tehát az 5 Mózes 24:8-9. A lepraság csapásában vigyázz, hogy szorgalmasan megtartsd és megcselekedd mindazt, amire a lévita papok tanítanak titeket. Vigyázzatok, hogy úgy cselekedjetek, ahogy megparancsoltam nekik. Emlékezzél meg arról, hogy mit tett az Úr, a te Istened, Mirjámmal az úton, amikor kijöttetek Egyiptomból. Now, in case you don't remember what happened to Miriam, let me tell you. Hogyha elfelejtettétek volna véletlenül, hogy mi történt Mirjámmal, akkor elmondom. She sided with the people in a rebellion against Moses, questioning his authority. Miriam az emberek oldalára állt, és megkérdőjelezte Mózesnek a vezetését. And God, showing that Moses was his chosen vessel, és ugye Isten, hogy megmutassa, hogy Mózes volt a kiválasztott vezető. He caused Miriam to become leprous immediately, just before their eyes. És tehát, hogy Miriam konkrétan megleprásodott így rögtön így a szemük előtt. Now she was healed.
meggyógyult. One of only 2 examples in the Old Testament of anybody ever being healed from leprosy. Ő volt, 2 példa van összesen az Ószövetségben arra, hogy valaki meggyógyult a leprából, ő az egyik. But Moses here is writing, he says, be careful. Leprosy is a serious issue. És ugye Mózes úgy fogalmaz, hogy azért figyelj oda, mert a leprásság ez egy komoly dolog. And it might be a serious issue not just because it's a demoralizing, death. És ez nem csak azért, mert ez egy ilyen elembertelenedő halál. But it's an important issue because God is giving us a picture of something else. De azért is, mert Isten egy képet ad ezáltal nekünk. He's going to use leprosy to teach us something about sin. Ő egy képet ad a leprássággal reagálva, tehát hogy a leprásságon keresztül a bűnről. Now, I've often heard preachers say, "Oh, leprosy, it's like shows us a lot about sin." And I decided that I would take the deep dive today and explain what that means. Hogy sok tanító ugye beszél a lepráról, csak így, hogy ja igen, hogy ez a bűnről szól, de hogy most egy kicsit részletesebben bele akarnék menni ebbe. Yes, so it's going to take us a while to get to Luke, but we will get there. Kicsit hosszú időbe telik majd, amíg eljutunk Lukácshoz, de odaérünk. We will get there. Odaérünk. So leprosy was to be taken very serious. Ugye a leprásság az nagyon komolyan volt véve. It was the job of the priest to declare someone clean or unclean in regards to leprosy. A papnak volt a feladata, a lévitáknak, hogy valakit tisztának, vagy tisztátalannak nyilvánítson leprával kapcsolatban. And in Bible times, leprosy was connected with unclean living conditions. És ugye a lepra az ilyen, tehát az olyan életkörülményekkel is asszociáltak, amik ugye nem voltak tiszták, tehát egy ilyen elhanyag volt. Among the poor, but not exclusively. Általában szegény emberek lettek leprások, nem feltétlenül, de legtöbben. I find this interesting that a Syrian medical text. Maybe you studied it in college, I don't know, probably not. Van egy szíriai not Assyriai, but Assyriai. Asszíriai yes. Orvosi könyvben egy ilyen részlet. I just say that because I met an Assyrian a couple months ago. Tehát találkoztam egy asszíriaival. And he was offended when I said that. És ő meg volt sértődve, amikor szíriainak lett. No, these are 2 different groups of people. Okay, an Assyrian medical text attributes the disease to either black magic or sin, retribution, like God's judgment for sin. És ez az orvosi könyv, tehát ez egy régi könyv, ez a leprát vagy fekete mágiának tulajdonította így eredetben, vagy pedig a bűnnek, hogy Isten meg ezáltal bünteti az embert. Just trying to paint a picture of what people believed about leprosy way back when. Ugye arról szeretnék egy képet festeni, hogy ugye hogy volt kezelve a leprásság, és hogy az emberek mit gondoltak erről. And you especially see it in the story of Miriam, that it was viewed as a curse or a judgment from God. És ugye Miriam esetében is ez Isten büntetése, ez egy átok volt. Miriam questioned God's choice, the authority of Moses, and she was leprous. Tehát Miriam megkérdőjelezte Isten hatalmát, Istennek a döntését, hogy Mózest választotta ki vezetőnek, és ezért meg lett átkozva. And so they would be very careful about leprosy. Okay. Tehát ezért nagyon óvatosan bántak a leprásokkal. It was viewed to be incurable. És úgy gondolták, hogy ez gyógyíthatatlan betegség. And it made someone unclean. És ez tisztátalanná tette azt az embert, akinek. And if you read through the book of Leviticus, which is 3 Moses, right? Tehát a 3 Mózes, hogyha végigolvassátok. You know that God is very concerned about keeping the sacred space clean.
Isten nagyon sokat beszél arról, hogy a szent hely az hogy maradjon tiszta. And so those that are unclean, tehát akik tisztátalanok voltak, those who had touched a dead body, akik halottat érintettek, or that were leprous, vagy leprások voltak, or any number of things, that made them ceremonially unclean. Vagy bármi olyan dolgot tettek, ami ugye tisztátalanná tette őket, tehát egy szertartásosan tisztátalanná, azok ugye nem léphettek be. This sacred space must be free from pollution. Tehát a szent hely, az mindenképpen a szennyeződésektől mentesnek kellett, hogy legyen. You'll find that most of the sacrifices in Leviticus are not about atonement for sin. A legtöbb áldozat, amit felajánlottak, az nem a bűnnek vagy a bűnnek a bűn miatti áldozat volt. Atonement. Eltörlése? Igen. Engesztelése. So, like if you are a murderer, tehát hogyha gyilkos vagy, there's no sacrifice that could erase that sin. Akkor nem volt olyan áldozat, ami ezt el tudta volna törölni. Most of the sacrifices were to make the person ritually pure. A legtöbb áldozat arra szolgált, hogy rituálisan megtisztítsa az embert. Forgive sins committed in ignorance. Hogyha mondjuk olyan bűnt követtél el, ami nem szándékosan, csak mondjuk valamit elfelejtettél, vagy így. Tehát, hogy nem direkt követted el őket. But sins that were committed directly, there's no atonement for that. De azoknak a bűnöknek az engesztelésére, amiket direkt követtél el, nem volt. There's only restitution. You got to pay it back plus a certain percentage. Tehát az csak ilyen, tehát hogy ezt akkor vissza kellett fizetned, plusz még tehát hogy pluszot is kellett fizetned, tehát hogy nem voltak ilyen engesztelések. We're about ready to get into Leviticus. Most ugye a 3 Mózesben. And I know that many times I've read through the law kind of through the cross, like as with the cross of Jesus as my lens. Tehát valahányszor végigolvastam a 3 Mózest, és ugye a kereszt, meg ugye Jézus áldozatának a szemszögéből néztem ezt a könyvet. And I thought, all these sacrifices are for forgiveness. És hogy ezek az áldozatok, ezek mind ugye a megbocsátásról szólnak. But very few of them are. De igazából nagyon kevés szólt a megbocsátásról. Like a menstruating woman doesn't take an animal to the temple, sacrifice it for forgiveness. For forgiveness for what? Tehát, hogy egy menstruáló nőnek el kellett vinni egy áldozatot templomba, hogy megbocsájtassanak, de mi? It's not a matter of sin, it's a matter of cleanliness. Tehát, hogy ez nem egy bűn kérdés volt, ez egy ilyen rituális tisztaság. Okay? And this is one of these pictures that God has been painting throughout the Old Testament. I think that we are a little disconnected from. És ez egy olyan képet fest le Isten az Ószövetségben, amitől mi már azért elég távol állunk. And leprosy makes someone unclean. És ugye a lepresság, az valaki tisztátalanná tette az ember. What was the priest supposed to do? What was their responsibility? És ugye a papnak mit kellett volna csinálnia ebben az esetben? The first thing, they were responsible for diagnosing. Okay? Első körben ugye őnekik kellett diagnosztizálniuk, hogy ez lepra. If you turn to Leviticus 3 Mózes 13:43. 13. The priest shall examine him, and if the diseased swelling is reddish white on his bald head or on his bald forehead, like the appearance of a leprous disease in the skin of the body, he is a leprous man. He is unclean. The priest must pronounce him unclean. His disease is on his head. Tehát a 3 Mózes 13:43 és 44.
Ha megnézi azt a pap, és íme fakadék daganata vörhenyes fehér, az ő egészen kopasz, vagy elöl kopasz fején, olyan forma, mint a testbőrén való lepra. Poklos ember az, tisztátalan, igen, tisztátalannak ítélje őt a pap, mivel hogy a fején fakadék van. The priests weren't doctors. They didn't then say, now go home and do this and you'll be healed. A papok nem voltak orvosok, tehát nem azt mondták, hogy jó van, akkor most menjél haza, csináld ezt meg azt, és akkor meggyógyulsz. They weren't witch doctors. They didn't say, you know, bring this flower from that hill and mix it with the blood of this animal and, you know, and we'll sing a song and you'll be healed. They were, or they weren't? They weren't. Yeah. They weren't witch doctors. Tehát, hogy nem voltak ilyen vajákosok, akik, hogy jaj, és akkor vedd le ezt a növényt, főzzél belőle, mit tudom én, ilyen oldatot, kenjed be, énekeljél rá, olvassál rá valamit, és akkor majd meggyógyulsz. They had no power, no method. Mózes 13-ban van. And chances are the priests of Jesus' day knew this chapter pretty well. És ugye hát annak az esélye, hogy ugye Jézus idejében való papok ezt ismerték, ezt a fejezetet. Leprosy was it wasn't extremely common, but it was common. Nem volt olyan nagyon-nagyon gyakori betegség, de hát azért elég. And so every once in a while the priest would have to go examine somebody. És azért néha napján a papnak el kellett menni valakit megvizsgálni. What a sad day for that person and the family. Ez egy nagyon szomorú nap volt a betegnek is, és a családjának is. Casting them outside the city walls. Ki kellett őket ugye a városból űzni. But in Leviticus, you turn the page to chapter 14. És hogyha a 3 Mózesben. And there's another chapter concerning leprosy that maybe the priests of Jesus' day didn't really know what to do with. Akkor a 14-es fejezetben azt látjuk, hogy igazából nem biztos, hogy pontosan tudták, hogy mit csináljanak. Because it has to do with the restoring of a healed leprous person. Mert itt ugye arról ír, hogy tisztulnak meg a poklosságtól, ugye leprától az emberek. Except for me. Pogány emberen kívül nem nagyon volt szó arról, hogy valaki megtisztult volna a leprásságból. And I forget if I wrote this down, but even in rabbinical literature, like books written by rabbis, they don't write about any of this happening. Like lepers don't get better.
És még azokban az írásokban is, amiket ugye a rabbik írtak, azokban sem volt szó arról, hogy valaha is valaki meggyógyult. But there's a whole chapter of what they should do if one does. De egy egész fejezet szól mégis a Bibliában. The priest shall go out of the camp, and the priest shall look. Then if the case of the leprous disease is healed in the leprous person, the priest shall command them to take for him who is to be cleansed 2 live clean birds, and cedar wood, and scarlet yarn, and hyssop. A 14:2-től 4-ig. Ez legyen a leprás ember törvénye megtisztulásának napján. Vigyék a paphoz. A pap pedig menjen ki a táboron kívülre, nézze meg a pap, és ha meggyógyult a lepráson a leprás akalék, akkor parancsolja meg a pap, hogy hozzanak a megtisztulandó emberért 2 élő tiszta madarat, cédrusfát, farmazsint. Now this is an 8-day process. Ez egy 8 napos procedúra. First, you'll know more about leprosy and priests than many people after today. Yes. Ezen nap után már sokkal többet fogtok tudni a leprásságról, mint a többi ember. The first day, the priest goes out of the camp and examines the leper who claims to be healed. Az első nap a pap kimegy a táborból, megnézi a leprás, aki azt állítja magáról, hogy ő meggyógyult. And there are these elements, the birds, the cedar wood, the scarlet, the hyssop. És itt vannak ezek a hozzávalók, ugye a madár, cédrusfa, karmazsin, az izsúp. All things that are connected to the idea of purity in the Bible. És ezek mind olyan dolgok, amik a tisztasághoz kapcsolódnak a Bibliában. Go and read from verse 5 to 7. Az 5-östől a 7-esig olvasom. Azután parancsolja meg a pap, hogy az egyik madarat öljék meg cserépedényben, forrásvíz fölött. Vegye az élő madarat és a cédrusfát, a karmazsint és az izsópot, és mártsa be azokat és az élő madarat a megölt madár vérébe a forrásvíz fölött. Hintse meg a leprából megtisztulandó ember 7-szer, és ítélje tisztának. Az élő madarat pedig bocsássa szabadon a mezőn. Okay. And then reading on, he's to wash his clothes. Like, it's confusing, isn't it? There's a lot of things that need to happen. És ez egy eléggé ilyen bonyolult, rengeteg dolognak kell megtörténnie. This is just still the first day. És ez még mindig csak az első nap. Then he's supposed to wash his clothes. Aztán meg kell mosni a ruháit. He's supposed to shave his head. Meg kell borotválni a fejét. Bathe his body, his whole body. Le kell fürdenie. And then for 7 days, he can come into the city or into the camp, but he has to still live outside the camp. És ezután 7 napon keresztül bejöhet a városba, de még mindig kívül kell élnie. And on the seventh day, he shaves his head again. És a 7. napon újra megborotválja a fejét. He's examined again. Meg újra megvizsgálják. Everything's looking good. Then on the 8th day, verse 10, on the 8th day he shall take 2 male lambs without blemish, and 1 ewe lamb a year old without blemish, and a grain offering, and 3/10 of an ephah of flour mixed with oil, and 1 log of oil. És utána a 8. napon, ugye a 10-es vers azt mondja, a 8. napon pedig vegyen 2 épp bárányt, meg egy 1 esztendős épp nőstény bárányt, és 3/10 véka olajjal kevert finomlisztet ételáldozatul, és 1 lóg olajat. Okay, so 1 lamb is killed. Az egyik bárányt ezt megölik. Some of the blood is applied to the right ear, the right thumb, and the right toe of the healed man. És a vér egy részével rákenik a jobb fülére, a jobb ujjára, hüvelykujjára, meg a jobb lábujjára. And then the oil is placed in the priest's left hand. It's very specific. És az olajat pedig a papnak a bal kezébe kell tenni. And then he takes his right finger. És a jobb ujját ki kell venni az olajból. Dips it, and he flicks it 7 times before the Lord. És így nem tudom, hogy mondják ezt a mozdulatot, és lehet ráfröccsölni. And then he applies the oil also to the bloodied places, the ear,
the right thumb, the right toe. És akkor utána az olajjal bekeni azokat a területeket, amiket bevérezett először, ugye a fülét, a hüvelykujját, a lábait. And the rest of the oil is just put on his head. És a többi olajat pedig csak a fejére ment. Whatever's left, he just puts on his head. And then an additional sacrifice is made. És utána még áldozatokat kellett végezni. And then it's done. És akkor így he's clean. tisztává lett. Now that's really confusing. Ez egy eléggé This is one of the most convoluted, confusing things that the Old Testament writes down for the priests to do. És ez az egyik ilyen zavarosabb rész, amit így a papnak leír a Biblia, hogy mit kell tennie. And there's lots of priests and rabbis that have written about this, like how is this supposed to happen exactly? Because it's so unclear, so complicated. És több rabbi is írt róla, hogy hát ezt most mégis hogyan kéne csinálni, mert annyira nem volt teljesen tiszta, hogy itt most mégis mi történjen. And there was no real practice of it, because no one ever got healed. És ugye hát gyakorlatban nem is csinálták, mivel sose gyógyult meg senki. So we see leprosy in rabbinical writings. It's rare, it's incurable. Tehát ugye a rabbiknak az írásaiból láthatjuk, hogy ugye azért a lepra azért nem volt annyira gyakori, nem lehetett gyógyítani. And what the priests were supposed to do was confusing, complicated. Papnak mit kellett volna csinálnia, az is teljesen ilyen zavarodott. And you're probably confused too. És gondolom, ti is kicsit összevettek. Why are you talking about this? Hogy miért is beszélünk erről? Hopefully this will all make sense in a bit. Reméljük hamarosan. But we are going to look at what Jesus did. És most azt nézzük meg, hogy Jézus mit tett. Luke chapter 5 verse 12. Lukács 5, 12-es. To 16. And I think just go ahead and read it all at one go. És akkor olvasom magyarul. És történt, hogy amikor Jézus egyik városban tartózkodott, volt ott egy tetőtől talpig leprás ember. Amikor ez meglátta őt, arcra borulva kérte: Uram, ha akarod, megtisztíthatsz engem. Jézus pedig kinyújtotta kezét, megérintette, és azt mondta: Akarom, tisztulj meg. És azonnal letisztult róla a lepra. Ekkor megparancsolta neki: Senkinek sem mondd el ezt, hanem menj, mutasd meg magad a papnak, és vigyél áldozatot tisztulásodért, amit Mózes elrendelte, bizonyságból nekik. De annál inkább terjedt a híre, és nagy sokaság gyűlt össze, hogy meghallgassák, és hogy általa meggyógyuljanak betegségeikből. Ő pedig félrevonult a pusztába, és imádkozott. So this is what happened when Jesus met a leper. Tehát ez történik, amikor Jézus találkozik egy leprással. Now, according to Matthew 8, this probably was right outside of Capernaum. Máté szerint ugye ez valószínűleg ez az eset, ez Kapernaumon kívül történt. The man, probably having heard rumors of Jesus, goes to him. Valószínűleg hallott már pár pletykát Jézusról, hogy mégis mit csinál. It says he's full of leprosy, probably very visible on his skin. És hogy ez az ember tetőtől talpig leprás volt, tehát hogy tökre látszott a bőrén. That he fell on his face and he begged. És ő így arcra borult Jézus előtt és könyörgött. You get the desperation of this man, right? És érezzük a kétségbeesést. He's like the walking dead. Ő egy konkrétan egy ilyen élő halott He's volt. just waiting to die. Csak arra várt, hogy meghal. There's no life, there's no family, there's no joy, there's no celebration. Nincsen se családja, se élete, semmi öröme, semmi dolog, amit megünnepelhetne. But he comes to Jesus and he said, Lord. És de oda megy Jézushoz, és azt mondja: Uram, if you will. Hogyha akarod. It's up to you. Ez teljesen tőled függ. I know you can. Tudom, hogy te képes vagy rá. If you will. Hogyha szeretnéd. You can make me clean. Te tisztává tehetsz engem. Wow, I mean, after all that I've read and told you about leprosy, I'm just amazed at the faith of this man. És mindazok után, amit elmondtam nektek a lepráról, csak tényleg ámulattal tekintek ennek az embernek a hitére. I know you can, even though I've never read about it, I've never heard about it, no one's ever told me that it's happened before. I know you can do it. És még annak ellenére is, hogy
Valószínűleg ez az ember sose hallott olyanról, aki meggyógyult volna, sose látott ilyet, nem is olvasott még róla, de ő hitt abban, hogy Jézus meg tudja ezt csinálni. And what did Jesus do? És mit csinált Jézus? He touched the leper, megérintette, violating that spatial distance, you know, the 2 meters. Megsértve ugye ezt a távolságot, amit ugye tartaniuk kellett a betegtől. Touched the leper. Megérintette. He's willing. És ő hajlandó. He wants to. Meg akarta ezt tenni. And Jesus does the impossible. És Jézus megtette a lehetetlen. And he commands the leprosy, be clean, be gone. És utasította a leprást, hogy legyen tiszta. And immediately the leprosy left. És a lepra az letisztult róla. You know, many times we are amazed at the grandness of God, right? Csomószor tehát hogy elcsodálkozunk azon, hogy Isten mennyire hatalmas. You know, that these gas balls in space and planets are spinning, you know, and he commands them. És hogy az űrben vannak ezek az óriási nagy gázóriások, amik így forognak a tengelyük körül, és Isten ezeket csak úgy tényleg utasítja őket, hogy hogyan. The whole universe, everything that exists in the palm of his hand. És az egész univerzum az ő kezében van. And yet here is another world equally unknown to us. És itt egy másik világ, ami tényleg ugyanolyan ismeretlen számunkra. Or at least to me, and maybe not to you. The world of bacteria. Ez a másik világ, ez ugye a baktériumok világa. And Jesus commands the bacteria, be gone, be healed, be clean. És Jézus utasítja azt a bakteriális betegséget, hogy távozzon el. He has power over the big and the small. Jézusnak hatalma van a nagy és kicsi dolgok felett is. And then Jesus says, go to the priest as a testimony. És utána azt mondja ennek az embernek, hogy menjen a paphoz, mint egy ilyen bizonyságtétel. And I can imagine the priest going, what are we supposed to do? És a pap valószínűleg most akkor nekem most mit kéne csinálni? Have you ever done this before? Csináltak már itt valamit? Bring out the scroll, let's read it again. Hogy vegyük elő ezeket a tekercseket, olvassuk már el megint, hogy mit kéne This csinálni. definitely should have been a wake-up call to the priests. Ez egy nagy ilyen ébredésnek kellett volna lennie a papok között, hogy hoppáska, mit valami történik. Something new is happening. Valami új dolog történik. Somebody who has the power over leprosy is here. Valaki, akinek hatalma van a lepra fölött, most itt van közöttünk. But let's turn our attention to this parallel with sin. És fordítsuk most a figyelmünket erre a párhuzamra a bűnnel. I said at the beginning that leprosy is a picture for us of sin. Ugye az elején említettem, hogy a leprásság az a bűnnek a képe. And I hope now that you've kind of seen this, you know, the whole picture, maybe a lot of these points will be clear to you. És remélem, hogy ezek után egy csomó pont így tiszta számotokra. How is leprosy like sin? Hogy a leprásság miért olyan, mint a bűn? Well, how about the cause? Mondjuk például az ok. Unclean living conditions. A tisztátalan életkörülmények. You know, immoral living is sin. Hogy a bűnös élet. That's right, immoral living. Yeah. Don't have as many words to use, do you? Pride. A büszkeség. Uzziah was one of the kings of Judah. He had leprosy at the end of his life when he was full of pride. Úziás királynak az élete vége fele leprás lett, amikor itt tele volt büszkeséggel. Rebellion. Lázadás. I mentioned Miriam. Ugye Miriamot említettem. There's another one, Gehazi. Gehazi.
Van egy másik ember is, Geházi. He was Elisha's servant. Éliásnak volt, ugye? Éliás. Yeah. Igen, neki volt. Elizeus, yeah. I'm sorry. This is really bad. Okay, I'm sorry, but it's good that you're helping each other and following. It's good. So he was the prophet that Naaman from Damascus came to. Ő volt az a proféta, akihez Damaszkuszból jött Yeah, because he was full of leprosy. Mert ugye ő teljesen leprás volt. And he had kidnapped a young girl to be, a servant in his household. És erre volt egy fiatal nőt, hogy őt ugyan szolgálja. And this servant girl said, "Oh, but in Israel there's a prophet who could heal you." És ez a lány, ez azt mondta neki, hogy de Izraelben van egy proféta, aki meg tudna gyógyítani téged. And so Naaman goes to Elisha. És ő elment Ézushoz. And he's healed. Meggyógyult. Okay? And then Naaman wants to give Elisha wealth. És cserébe egy nagyobb összeget szeretett majd. And Elisha said, no, I didn't do this for money. De Ézus azt mondta, hogy én nem a pénzért csináltam. We're set. Ez minden le van rendezve. But Gehazi, Elisha's servant, was filled with greed. De Gehazi, aki a szolgája volt, ő tele volt kapcsisággal. And so he went after Naaman and said, "Oh, my master's changed his mind. Give me some clothes and some money." És így utána mentenek az emberek, hogy jaj, hát figyelj, az uram az megváltoztatta, amit akart mondani, de hát nekem kéne egy kis ruha, meg pénz, meg minden. And then when he goes back, this is all in secret. És ugye ez mind titokban történt. But when he sees Elisha again, Elisha says, "I know what you did, and the leprosy of Naaman is now yours." És ugye Elizeus azért hát ő tudta, és amikor így visszament, akkor mondta neki, hogy figyelj, tudom, hogy mi történt, és ezért a tiéd a lepra. So what causes leprosy? What causes sin? Well, pride, rebellion, greed. Ugye mi okoz leprát, vagy hogy bűnt, például ugye a büszkeség, a kapzsiság, immoral living. Erkölcstelen. That's right. And what are the results? És mi a következmény? Well, likewise, sin destroys a life. Ugyanúgy, mint a lepra, a bűn is elpusztít It makes sin in your life, if it's just there, if you're not repenting of sin, it makes you spiritually insensitive. És hogyha bűn ott van az életedben, de nem bánod meg, nem térsz meg belőle, akkor így végülis így érzéktelenedsz. Yes. And it might develop gradually. És ez van, hogy így lassan épül föl. Maybe in a way that you don't even notice that it's taking control. Lehet, hogy nem is veszed észre, hogy lassanként így átveszi az uralmat az életed fölött. But it's not going away. De ez nem fog elmenni. And you won't be able to control it. És idő után már nem tudod kontrollálni. It is contagious. És ez fertőző. Like if you hang out with sinful people, you're going to begin to behave like them. Hogyha bűnös emberekkel loksz együtt, akkor egy idő után belevisznek a bűnbe. It's like the bad apple in the sack of good apples. It starts to affect. Ez olyan, mint egy ilyen rossz alma, egy idő után az összes többi almát körülötte. Let's turn it around. What about you? What sin are you holding on to in your heart? De fordítsuk meg a kérdést, hogy mi az a bűn, amiben te ragaszkodsz, meg nem tudod elengedni az életedből. You don't think that's going to affect people in your life? Gondolod, hogy így nem fogja ez érinteni az embereket az életedben? It's contagious. Ez fertőző. And sin, like leprosy, it isolates us from real community. És a bűn, ugyanúgy, mint a leprásság, elválaszt minket az igazi közösségtől. Sin is the thing, when it's in our lives, that wants to be hidden
Mert hogy ugye a bűn, hogyha benne van az életünkben, azt azért el akarjuk takarni. We don't want anybody to see that. We hide it. Mert nem szeretnénk, hogy bárki is meglássa, ezért ezt titkoljuk. And the honesty between us disappears. És ugye ilyenkor az őszintesség a közösségben eltűnik. The third thing, the cure. A harmadik dolog, a gyógyulás. What's the cure for sin? Mi a bűnnek a gyógyulása? There's no human cure. Emberi gyógymód nincs It's erre. incurable. Ez gyógyíthatatlan. There's nothing you can do to make it right. It's not like karma. Ez, tehát ugye semmit nem tudsz tenni, hogy ezt jóvá tedd, ez nem olyan, mint a karma. You just make it up somewhere else in your life and you'll be okay. Hogy ezen az élet, ugye, majd a másik területén az életemnek már jót teszek. It's not like your carbon footprint. Well, I'll walk tomorrow just so I can drive today. Ez nem olyan, mint ez a karbon lábnyom, hogy mit tudom én, ma gyalog megyek, holnap azért használhatom az autót. This is really bad. Sunday afternoons I get a little loose. I start saying things like that. Carbon footprint. There's nothing that a doctor or priest can do to help you with your sin. És nincs olyan, amit az orvosok vagy a papok tudnának tenni az életedben a bűnnel. There's no holy water that can be, there's nothing. There's no animal you can bring to be sacrificed. There's nothing. Sorry. Meglocsolhatnak téged szentelt vízzel, vagy hozhatod ide az állatáldozatokat. Ez igazából nem lesz rá gyógymód. The real cure, the only cure, az egyetlen igazi gyógymód rá, is God's mercy and grace. az Isten kegyelme. That's the only cure for the leprosy we call sin. Ez az egyetlen gyógymód arra a leprásságra, amit mi bűnnek hívunk. And God heals the humble. És Isten az alázatosat gyógyítja meg. Miriam repented of her rebellion. Miriam megtért ebből a lázadásából. Naaman the Syrian, he went and bathed 7 times in the river. És ez az asszír ember, Naaman. Yes. Ő elment és 7-szer megfürdött a folyóban, hogy így tényleg megalázta magát, úgymond, és ő is meggyógyult. Jesus is able to forgive. Jézus képes arra, hogy megbocsásson neki. Jesus is willing to forgive. És ő hajlandó is rá. Sin is cleansed by the blood of a sacrifice, the blood of Jesus. A bűnt azt egy véráldozat, Jézusnak a véráldozata törölte el. And the cleansed person is confirmed with the oil of the Holy Spirit. És a megtisztult embert, az pedig ugye megkenték olajjal, és tehát a Szentléleknek az olajával. And it is recognized by the fellowship of faith. És ugye ezt felismeri a hitközösség. When this happens, we say, that's a changed life right there. Mikor ez megtörténik, akkor tényleg ezt arra rájönünk, hogy wow, ennek az embernek megváltozott az élete. So, I think it would be appropriate for me to encourage you this evening that if you recognize that there's sinful patterns in your life. Úgy gondolom, hogy ez így fontos, hogy bátorítsalak titeket, hogyha felismeritek, hogy van-e valami olyan ilyen bűnös minta az életetekben. Like pride. Mint mondjuk a büszkeség. Greed. Vagy a kapzsiság. Don't try to manage it. Ne próbáljátok így menedzselni. Don't try to make it up with extra Bible reading tomorrow. Ne próbáljátok így kiegyenlíteni, hogy majd holnapig többet olvasom a Bibliát. Anger, gossip. Vagy mondjuk a düh, vagy a pletykálkodás. Laziness. Lustaság. I don't know, you fill in the blank. Nem tudom, de bármi mással helyettesíthetitek. It's like cancer. It's like leprosy.
Ez olyan, mint egy rákos elváltozás, vagy egy lepra. There's no hope apart from Jesus. Nincsen semmi remény Jézuson kívül. It's so sad, isn't it? Ez szomorú. It sounds so bad, so serious. Mert ez nagyon komolyan hangzik. But it is serious. De ez komoly is. And when we look to the cross and we go like, that's gross. És hogyha ránézzük a keresztre, akkor így látjuk, hogy ez azért eléggé. The brutality of the Romans and the wickedness of the Jews. Hogy tehát a rómaiak brutalitása és a zsidóknak a gonoszsága. Whipping a man. Hogy megostoroztak egy embert. Just a centimeter of his death. Addig ostorozták, amíg már csak egy centiméterre volt így a haláltól. And then nailing him to a cross. És utána felszegezték a keresztre. It is serious. Ez egy nagyon komoly. Sin is serious. A bűn is nagyon komoly. It's the one thing that separates man from God. Ez az egyetlen egy dolog, ami elválasztja az embert Istentől. So don't keep it. De szóval ne tartsátok. Don't manage it. Ne menedzseljétek. Don't ignore it. Ne is hagyjatok figyelmet. The Holy Spirit speaks. Hogyha a Szentlélek beszél hozzátok, humble yourself. Akkor alázzátok meg magatokat. Lord, forgive me. Istenem, kérlek, bocsáss meg. You're right, I'm wrong. Igazad van, én megtévedtem. I don't want to be like this. Nem szeretném. You don't want me to be like this. Te se szeretnéd, hogy ilyen legyek. Shape my life. Kérlek, formáld az életemet. Forgive me. Bocsáss meg nekem. Be clean. Hadd legyek tiszta. Jesus, thank you that you are the sacrifice